Magyarországra évente több ezer szabálytalan migráns érkezik. Helyzetüket néha még rosszabbnak érzik, mint ami miatt elindultak. Többségük szeretne tovább utazni, de nem tud. Sokszor nem is tudják, hogy nyugodtan haza is térhetnek a származási országukba. Ez a lehetőség olyan migránsoknak is adott, akik semmilyen okmánnyal nem rendelkeznek. Ha ön szabálytalan vagy szabályos státusszal rendelkező migráns, és önkéntesen vállalja, hogy hazatér a származási országába, mentesül a szabálytalan migrációs helyzetből adódó esetleges kényszerintézkedéssel történő kiutasítás, tolonc, részleges tolonc alól, és emberi méltóságát megőrizve tulajdonképpen turistaként utazhat haza az IOM segítségével. Ha ön jelenleg idegenrendészeti őrzött szálláson vagy befogadó állomáson tartózkodik, és szeretne hazatérni, töltse ki az önkéntes hazatérő és reintegrációs program jelentkezési lapját. A jelentkezési lapot elkérheti a szállás vagy állomás dolgozóitól vagy szociális munkásaitól. Tőlük kérhet segítséget a lap kitöltéséhez és feladásához is. Ha kitöltötte, juttassa vissza hozzájuk, annak érdekében, hogy továbbítani tudják a bevándorlási és állampolgársági hivatal részére. Amennyiben magánszálláson tartózkodik, a jelentkezési lapot az IOM irodájában is elkérheti, vagy letöltheti a www.warred.hu weboldalról. A jelentkezési lap közvetlenül az IOM-nek is elküldhető a következő fax számon: 061 472 25 03. Ebben az esetben az IOM továbbítja a jelentkezési lapot a bevándorlási és állampolgársági hivatal felé. A programról, illetve az önutazásának állásáról további információkat kaphat az IOM ingyenesen hívható többnyelvű telefonvonalán keresztül, amely Magyarország területéről bárhonnan ingyenesen hívható. Munkatársaink hétköznap 9 és 13 óra között albán, angol és magyar, 14 és 18 óra között pedig szerb, német és angol nyelven várják hívását a 0680 205 018-as ingyenesen hívható telefonszámon. Fontos! Azt, hogy ön részt vehet-e az IOM önkéntes hazatérési és reintegrációs programjában, a bevándorlási és állampolgársági hivatal dönti el. Pozitív döntés esetén a bevándorlási és állampolgársági hivatal juttatja el az ön jelentkezését az IOM-hez, és egyben felkéri az IOM-et a hazautazás megszervezésére. Ha ön már nyújtott be menedékkérelmet, akkor azt vissza kell vonnia, amennyiben az önkéntes hazatérő és reintegrációs programban részt kíván venni. Az önkéntes hazatérő és reintegrációs programban státusszal rendelkező külföldiek is részt vehetnek, de ebben az esetben a megszerzett státuszról a bevándorlási és állampolgársági hivatal ügyfélszolgálatán személyesen megjelenve írásos nyilatkozatban le kell mondani. Ez a nyilatkozat végleges. Később vissza már nem vonható. Abban az esetben sem, ha az önkéntesen történő hazatérést a bevándorlási és állampolgársági hivatal valamilyen okból elutasítja. Amennyiben a bevándorlási és állampolgársági hivatal az ön kérelmét jóváhagyja, felkéri az IOM-et az utazás megszervezésére. Az IOM megveszi önnek a repülőjegyet, utasbiztosítást köt, illetve a repülőtéren indulási segítséget nyújt.
Ha ön nem rendelkezik útlevéllel vagy egyéb személyi okmányokkal, akkor is jelentkezhet a programra. Ez esetben viszont az eljárás kissé elhúzódhat. A Bevándorlási és Állampolgársági Hivatal vagy az IOM együttműködve az ön származási országának nagykövetségével beszerzi a hazautazáshoz szükséges okmányokat. Az IOM-nek 3-5 hétre van szüksége az utazás megszervezéséhez, de az okmánybeszerzés vagy egyéb folyamatok, például a szárazföldi továbbszállítás megszervezése az egyes légitársaságok speciális szabályai miatt hosszabb ideig is eltarthat. Ha szükséges, folyamatos orvosi felügyeletet, orvosi kíséretet biztosítunk. Ha önnek segítségre van szüksége az átszállás során vagy az érkezéskor, az IOM helyi munkatársai segíteni fognak önnek azokban az országokban, ahol az IOM-nek erre lehetősége van. Amennyiben ezt ön igényli, az IOM munkatársai megszervezik a repülőtérről a hazajutást. Fontos, az IOM csak abba az országba szervezi meg az utazást, amelynek ön vagy állampolgára, vagy amelyikben ön szabályos tartózkodási jogcímmel rendelkezik. Ha önnek speciális szükségletei vannak az utazás során, például orvosi kíséret, kérjük, ezt jelezze a jelentkezési lap megfelelő részén. A programmal hazatérők egy része kisvállalkozás indításához, vagy tanuláshoz, képzéshez támogatást kaphat. Mielőtt elhagyja Magyarországot, a kitöltött üzleti tervet vagy oktatási tervet az IOM irodájába kell eljuttatnia. Ezeket az önkéntes hazatérési és reintegrációs program űrlapjához hasonlóan az idegenrendészeti őrzött szállás vagy befogadó állomás személyzetétől is elkérheti, vagy letöltheti a www.warred.hu weboldalról. A támogatás a hazatérést követően is igényelhető a helyi IOM irodában. Erre a megérkezést követően 30 napig van lehetőség. Az IOM a beadott üzleti vagy oktatási terveknek csak egy részét tudja támogatni. A támogatandó terveket a származási országban működő és a budapesti IOM iroda közösen vizsgálja meg és dönt a támogatás odaítéléséről. Jóváhagyás esetén 2000 euró értékig segítünk a vállalkozás beindításában vagy a képzés finanszírozásában. Fontos, hogy az IOM a támogatást nem készpénzben biztosítja. A szükséges áruk és szolgáltatások ellenértékét az IOM közvetlenül a szállítónak fizeti ki. Az üzleti és oktatási támogatás kombinálható, de összesen nem haladhatja meg a személyenkénti 2000 euró összeget. Kérjük, amennyiben az IOM önkéntes hazatérési és reintegrációs programjával kapcsolatban további kérdése van, keressen bennünket elérhetőségeink valamelyikén.